Baszillából, volt egy zsúfélból. Megnézzük először a baszillásokat, hogy 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 3, 5, 6, 7, másik, fiúknak most ugyanaz lesz, lány, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 3, 5, 6, 7, másik verzió, egy zsúflán, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 1, 3, 5, 6, 7, lányoknak másik, 5, 6, 7, 1, 2, fiú ugyanaz, 5, 6, 7, 1, 5, 6, 7, 1, 3, 5, 6, 7, 1, 3, 5, 6, 7, fiú vár, 1, 3, bocs, még egyszer, 1, 3, 5, 6, 7, 1, 3, 5, 6, 7, 8, 1, 3,